Halló srácok! Üdv a Walter megoldások sorozat következő részében, ahol is a Fehérvár csurgói tározón ülünk Matyival, Sivák Matyival ketten, és megpróbáljuk nektek megmutatni, hogy mi hogyan horgászunk 50 méterre fonogyinolra. A horgászat apropója nem más, mint a múlt héten megrendezett Carp Zoom Féder kupa, ahol mindketten jól szerepeltünk, szektor 1-es, 2-eseket csináltunk egy jól megválasztott 50 méteres távon. Ilyen messzire, finoman és mégis eredményesen féderezni csak megfelelően összeállított cuccal lehet. Többek között erről szól majd ez a mai mozi. Lassan az alapozó etetés végére érek. 10-12 kosár elég kevés élő anyaggal így az elején. Aztán úgyis percenként dobni fogunk. Egyforma kaját kevertünk Matyival, konkrétan közösen kevertük és elfeleztük. Ezt horgászra bontva 2 kilónyi Roach Black-et és mindössze 2 kilónyi Heavy Lean-et jelent. Magyarul 2 kiló kaja és 2 kiló föld került a vödörbe. Az etetőanyagot jó megnedvesítettük az elején, szinte túl nedvesítettük, még aromát is tettünk hozzá, majd erre a nedves állagú kajára öntöttük rá a száraz földet, és így alakult ki a végleges keverék. Matyi már a második halat fogja, úgyhogy itt az ideje, hogy gyorsan befejezzem ezt az alapozást, és felvegyem azt a botot, amivel a pecát megkezdem. Kisebb kosár, finomabb bot, és van rajta horog. Nekünk se kellett sokat várni az első pár halra. Érthető, egyedül ülünk finom szerelékkel legalábbis a sok bojlis horgász között, az összes keszeg előttünk van. A tározó egyébként hatalmas kiterjedésű, normál vízállás esetén 220 hektár, amiből most a gátépítési munkálatok miatt körülbelül egy 150 hektár maradhatott. Ezért kell betennünk a ládát is, hogy a haltartót normálisan elhelyezhessük, és könnyebben elérjük a medret. Látjátok, hogy a part, a valódi part az legalább egy 20-30 méterrel mögöttünk helyezkedik el.
Fantasztikus halálományú vízről beszélhetünk. Keszegféléből minden van és minden méretben. Fogtunk 40-50 dekás bodorkákat a hétvégén, 60-70-80 dekás dévéreket. Vannak benne nagy pontyok, nem véletlenül ülnek itt a boilisporik. Egészen 35-40 kilóig terjedő, gigantikus pontyok is élnek a vízben, és Kucsák Laci kollégánk nemrég engedett vissza egy 100 kg feletti harcsát valamikor az ősszel. Úgyhogy van itt minden. Mi lesz az, Matyi? Farokba karika, vagy van bajsza? Nem, lesz bajsza, teljesen biztos. Harcsa. Nem, ponty lesz. Egy szép nyurga. Mindig te fogod az első pontyot. Sokszor az utolsót is. Nem is lett olyan picike. Amint azt említettem, egyforma kaját kevertünk, konkrétan 2 kg Roach Blacket és egy zacskó nehéz földet. Viszont nagyon különbözően használjuk az élőanyagot. Nekem van töményföldes szúnyogom, ezt adagolom a kosár közepébe kis csipetek formájában, használok fullasztott csontit, és készítettem ki gilisztát majd a peca második felére. Matyi ezzel szemben nem használ szúnyogot. És ez egy óriási különbség ezen a vizen. Ugyanis egyre többször így járok, mint most. Nincs meg a kapás. Ennek oka, hogy a temérdek apró szúnyog miatt nagyon sok kiskeszeg gyűlik össze az etetésemen, amik már behullóban, vagy éppen a talajra érkezés utáni pillanatokban megrohanják a tűzőszúnyogos horgot, lecsípnek belőle egy pár szálat, én a fonózsinóron rögtön látok mindent, bevágok, és nincs meg a hal. Matyinak nincs ilyen gondja, minden dobásra halat fog, méghozzá szépeket, és az egyetlen különbség köztünk ez. Felszerelésünk nagyjából ugyanaz, horogméretünk, csalink ugyanaz, csak én tömöm bele az apró szúnyogot.
joggal merülhet fel a kérdés, hogy miért vagyok ilyen bolond. Most ketten vagyunk. Amikor 40-50-en ülünk egy versenyen egy ekkora partszakaszon, akkor azért ez másképp néz ki. Akkor kell az apró szúnyog ahhoz, hogy legyen előttünk haltömeg. Sokszor a kis halak nyüzsgése kelti fel a nagyok figyelmét, úgyhogy én most ezt nem bánom, megpróbálok variálni a horogcsalival. Még egy luft. Eddig csak szúnyoggal csaliztam, most megpróbálom a többi csalit is. Sorban kezdem ezzel a rubincsontival, fontos, hogy élővel, hogyha erre is aktív lesz a kiskeszeg, akkor majd váltok a döglötre, vagy a glisztára. Matyi az első perctől jó halakat fog, pedig szúnyogott tűz. Bár az a pontja az gyanús nekem. Mire jött az a ponty, Matyi? Csontira. Ezzel az egyszem rubincsontival szemlátomást lassabban van kapásom. Viszont remélem, hogy nagyobb bacskahal lesz. A kapás sokkal határozottabb volt, mint eddig a szúnyogra. De sajnos a hal nem lett nagyobb, legalábbis egyelőre úgy fest. Ezek a tenyeres karikák nyelik a csontit is. Menjünk tovább. Ez már nagyobb csomag, hát ha erre a kígyóra nagyobb keszeg jön. Úgy néz ki, a giliszta megoldotta a problémánkat. Most már fogok szép szákolós halakat. De Matyi mindvégig azokat fogja, apró szúnyog nélkül. Szerintem nézzük meg, hogy ő hogy etett. Fő különbség Tamás és én horgászatom közt, hogy ő nagyon sok apró szúnyogot használ. Én viszont egyáltalán nem használok, nem is hoztam ide, hogy véletlenül hozzányúljak. Ezáltal lehet, hogy darabszámban kevesebb halam van, viszont azok biztos, hogy jobb méretűek. És mivel nincsen olyan nagyon nagy tömegben előttem apró keszeg, apró hal, ezáltal tudok tűzővel is horgászni, ami a dévérkeszegnek és a karikának is azért egyik fő tápláléka itt. Hoppá, közben egy nagyon jó eltekerős kapásom volt. Tudok finom horgokkal horgászni nagyon, nem zavar az apró hal, és a nagyobb dévéreknek és karikának is jobb a finom cucc. Néha azért megpróbálok nagyobb csalival, sok száz szúnyoggal, vagy csak simán csontival csalizni. Ez szokott eredményezni nagyobb halakat, főleg karikát. Karika szereti ezt a piros színű csontit, mindjárt megmutatom. De például piros csontival fogtam egy ilyen 3-as körüli pontyot is. Ez is egy jobb bacska keszeg lesz.
megmutatom, mi a fő csali. Általában nem tűzök nagyon kicsiket, 300 hunyog, és mellé szoktam rakni ebből a piros csontiból egyet, ami viszonylag nagy csalit eredményez. Most a kosárba minden dobásra kerül bele csonti, minden második, harmadik dobásra rakok még bele gilisztát. Ez bemegy a kosár közepére, kajával lezárom, és mehet is be. Az a csaliváltás meghozta a gyümölcsét, nagyon jól szórakozom már lassan egy órája gilisztával a horgon. De még adós vagyok a felszerelésemmel, úgyhogy meg szeretném mutatni, mivel horgászom ma. 3 botot készítettem ki mára, és mindhárom a Széria Walter Bot család zászlós hajói közül került ki. Ezek a kontinentál féderek, amik Európában készülnek, konkrétan Skóciában, a Daiwa UK skóciai gyárában, nem véletlen ez a kis angol zászló az alján, a Made in UK felirattal együtt. Ennek pedig ára van, de egy zászlós hajónak ez a dolga. Én ezzel a bottal szeretném megmutatni jelenlegi tudásunk szerint, hogy néz ki a világ legjobb féderbotja erre a feladatra. Aztán, hogy ez a teljesítmény megéri azt az árkülönbséget, amivel többe kerül, mint mondjuk a Matyi által használt Supernova Fine Feeder, azt mindenki döntse el maga. Nyilván nem éri meg, de az zászlós hajó ilyen. A csúcs technológiának és az európai gyártásnak bizony ára van. Ebből a botból 2 dobósúly létezik 360-as hozban. Én most a finomabbikat, a 360 Q-t használom, ezzel is kényelmesen horgászom 50 méterre. Az erősebbikkel etettem a lapozáskor, és van egy ötletem, amire majd mindjárt fel fogom használni. Az orsó a már jól bevált Daiwa Lexa V 30-12-es méretben bőven elég egy ilyen finom pálcához. A főzsinór 6-os J-braid, ami elsőre ijesztően vékonynak tűnik, de higgyétek el, hogy nem az. A versenyszabályok szerinti csúszó szerelékről lévén szó, egy forgókapcson van a kosár, majd 2 gumiütköző után következik az a forgó, amiben az erőgumit kötöm bele. Az erőgumi körülbelül 20 cm hosszú, egy kis csomóval a végén, arra kerül a 40 centis előke, de ez így együtt bőven elég a szabály által előírt minimum 50 cm-hez, ami ugye a kosár aljától számít. Keszekből fogtam ma már eleget, úgyhogy a film kedvéért, meg persze a magam kedvéért is a nap hátralevő részét rászánom a pontyozásra. Annyit csinálok csak, hogy leteszem ezt a könnyebbik botot, és felveszem 360-as hozban a PQ jelű erősebbet, ami egy kicsit nagyobb keverőgyűrűvel és egy gerincesebb középső szakasszal bír, de az eleje ugyanolyan puha, a spiccek ugyanazok, és megnyújtom egy kicsit a dobást, bemegyek olyan 55-6 méterre, tisztán csak kukoricával és etetőanyaggal, aztán jöjjön, aminek jönnie kell.
nagyon intenzív élmény ez a fonott zsinóros keszegfárasztás. Szükség van a fonott zsinórra, különben nem látnám a kapást 50-60 méterről. Viszont nagyon óvatosan kell vele bánni, hogy ne menjen el. Sokat segít ebből a szempontból a lágy elejű bot, és itt jön szóba a csúcstechnika, vagy egy olyan Supernova Fine, mint ami Matyinál van, és sokat segít még a kosár alá kötött erőgumi. Ez a két dolog szerintem elengedhetetlen ahhoz, hogy fonott zsinórral tudjunk jó méretű keszegre horgászni. Fonott zsinór nélkül meg nem is nagyon van értelme. Szerintem. Hát ez a pontyfogás most nem jött be. Ellenben nagyon jót keszegeztem ezen az 56 méteres távon is, kukoricával. Szinte csak karikát fogtam, de csak ilyen nagyokat. Úgyhogy nem bánom én egy percig sem, ha ilyenek a körülmények, és azért nem fogunk pontyot, mert hegyben áll előttünk a jó keszeg. Végül is ezért jöttünk, és a múlt heti verseny is ezekről a keszegekről szólt. Keszeggel tudtam nyerni ezen a kupán, úgy, hogy közben a szélső helyen 5-6 ponty is elesett. Én dobok még egy utolsót, de tőletek elköszönök. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!